Sziasztok srácok, itt lennénk egy újabb videóba, és ebben a mai videóban youtuberek leszünk. Méghozzá a youtuber Simulator Z játékkal. Úgyhogy kezdjünk is bele, én azt mondom. Itt is lennénk a kezdőkamerával, gyors felvisszük, és megvágjuk a videót. Érzem, hogy a videó végére nem lesz újabb nekem. Na de mindegy. Folytassuk is. Menjünk be a házunkba. A láthatatlan székbe. Menjünk be, és vágjuk meg. Gyors megvágjuk a videót. Ez a játék lényeg. Gyors megvágjuk a videót. Expert videó, oké. Rányomsz a piros gombra, utána átmész a Photoshophoz, kattingatni kell ott is, és megvágni magától a videót, képernyőt, save, piros, YouTube, rányomsz az oldal, mindkettőn rányomsz, és kaptam 26 dollárt. Első nap nem is van, és ezért nem dob ki a házba. Na, csináljunk gyors egy csomó fotót. És itt már előtte eszembe juthatott volna, hogy ebből a 26 dollárból fejleszem a tárhelyet. Nem baj, később a videóban majd meg fogom nézni ezt, úgyhogy jó, nézzünk át a másik oldalra, az upgrade, úgyhogy kamera, ilyenek. Na, vegyünk is szerintem egy új kamerát. Az lesz a 8-as. 23 dollárért. Nem baj, megvettük, gyors menjünk is vissza szerintem. Vágjuk meg a videót, csináljuk meg a képet, azt úgy minden laza lesz. Jó. Haza fogunk kérni, hazaértünk. Beléptem valahogy rendbe, nem baj. Vágjuk meg a videót. Exportáljuk a videót. Oké. Bemegyünk a fotóba. Fotó, sív. Piros, YouTube. Kaptunk 26 dollárt megint, megint szerintem csináljuk a fotót. Jó. Ja, az nem is az én roomom. Már petje van. Nem is tudom, hogy pettet. Lehet, hogy csak lehet később kapni. Na de mindegy, menjünk is tovább, gyors csináljuk meg. Exportáljuk a videót, adjuk neki azt a nevet, hogy mi van. Többi résznél valószínűleg nem adok neki nevet. Mi ez? Ja, arany, azt fogja a fejét, jó? Nem mentettem le, de ez nem, én ezt nem akarom. Én a fogófejeset akarom. YouTube. Belépjünk be.
3 feliratkozóm van. És több megtekintés, mint feliratkozó. Kamerát nem tudok venni, de PC-t tudok venni. Lehet, hogy a másik PC-hez veszek egy külön PC-t. Ja. Ezt a 4-eset, azt majd venni tuti rájöttem. Jó, vegyük is meg. Menjünk is haza. Rakjuk be oda mellé. Jó. És ők ketten best friendek lettek. Menjünk is a videó editorbe. Menjünk a videó megvágóba. Jelen vagyok maradva, nem is csináltuk félben. Jó, megvan. Felteszek rá $5. El fog nékem a pénzem. Kicsit volt maradva a videó, azért volt ez. Nem baj. Leírok. Videó editor. Néha elgondolkozok, videó editor. Megvágtuk a videót, menjünk át a Photoshopba. Megvárjuk a videót, menjünk át a Photoshopba, még egyszer elmondom. Várjuk meg a videót, mert nem mentettük el. Még nem. Úgy írhatná valahol. Oké. Meg se vágtuk. Jó. Done. Photoshop. Megvágjuk. Save. Piros gomb. YouTube. Ilyen vagyok. Na nem baj. Videó. És ott is a 20. Nem is 20, $53. Az nem is rossz. Csináljunk videót. Igen, itt van MrBeast. Ugye milyen híres. Zing MrBeast-tel. Inkább nem hívom az embereket ki kosárversenyre. Mert gatya. Tegyük is föl. Ez csak $2 tettem föl. Attól most keveset raktam ki, tudja, hogy később nem rakok föl. De se tudod, aki most nézi a videót. Most ha beletekelsz videóba. Jó. Photoshop. Ami ez a zöld háttért, az még jó is, hogy hátrébb vitte. Kilógott a karakterem a zöld háttérből. Hülye, miért nem tettem a másikat,
Ebből lesz Quiris. Jó. Aztán majd ezt a PC-t meg tudnám venni, nézzünk egy drágát. Ezt meg tudjuk venni, ezt a 100. Laptopok voltak, szerintem csumisztok. Jaj, engedem, hogy bekerül egy szép, mert ha lehetném, kedvességemből eladnám őket. Csak azt nem értem, ki venné meg. Nem hiszem én azt. Jó, hogy nekem van 74, majd később a videóban, sőt nem, kövi részben valószínűleg már lesz egy gamer székem, ki tudja. Mert akkor én ugyan játszok ezen, hogy megszerezhessem hát az a cég amúgy elég rá. Lecsekkoltam. Menjünk is haza. Előtte $2 föltehetnék. Csap már föl. Ugyanígy sikerül letenni, akkor marad ez. Tiszta Minecraftos, nem lehet oda tenni. Annyiról nem lehet gépezni. Nem kell oda vinni a billentyűzetet az asztalon. Jó, le lehet ülni, akkor semmi. Jó. Igen. Már fejleszteni kövi részre én 500 darab ilyet képet fogok csinálni, hogy nekem. Jó. Még mindig 3 feliratkozó van. Majd mindjárt majd. 3 feliratkozó van. Várjatok, most nem látom. Egy perc. 3 feliratkozó van. Az már az összes videómat látták 1700-on. Sőt 1200-on. Jöttem a világot. Jó, upgrade-ben. Majd fotózgassuk le, hogy mi mik vannak itt az upgrade-ben. Szépen, lassan csinálgassuk meg. 15-28.
Közben a videót jött megzavarni elég. Több videót lehessen csinálni. Nem tudom miért ugyanazok vannak, nem tudom miért nem bírom 100 félét csinálni. Tudjátok, kövi videóra annyi videót kell csinálnom, amely képet álló videóra. Szóval hosszú lesz, ha ilyen részt akarok. Jó. Most, hogy van 428 dollárom, vagy egy gépet veszek, vagy egy ökonomát. Inkább még egyelőre videót csinálok. Visszajövök több pénzzel, megveszek egy jobb kamerát, és jó. Elég lassan csinálom még a videó, mióta 8 mióta ezt a kamerát használom, szerintem jó kamera, csak 8 adatot csinál egy fotót. Jó. Jó. Csináljuk is a fotót. Jó. És rakjuk is fel a YouTube-ra. Jó. Olyan kamerát veszünk, de olyan, anyad vagy 200 valami, 258-at így most évre bemondom. De na, eskü nem nézem most, hogy milyeneket kapok. Ti mennyit tippeltetek, írjátok a kommentbe. 1066. Szóval, ja. Jó. Menjünk is be. Vágjuk is a videót. Oké. Szerkeszítsek a képet. És rakjuk is. Basszus. Nem a képet. De nem is nagy gond az. Jó. Tegyük is fel YouTube-ra. És ott is a videót. Látjátok? Ilyenkor nem látok. Videóban. Jó, fotó. Jó. Tippeljetek most, mire gyűjtök 1000-et. Több mint 1000. Még ezen kívül lesz egy vágás, és
Sziasztok, skacok! Azért az nem semmi. Lassacskán vágjuk meg. Ez már tényleg kinyírja az ujjamat. Ezek után, ha legalább nem lesz még a 120 000 feliratkozó a játékban, akkor de mindegy. Ha eddig tetszik a videó, valamint így a videó végén elmondom, tetszik a videó, akkor nyomjuk a lájkot és napi videó. Hasznos videó. Mennyit? Osztó! 5000, az 5000-es simán föltehetnénk. Na de mindegy. Nézzük meg, vegyünk is csak egy új kamerát. Úgy, még az a kék még jó is néz ki, és gatya. Kövi videóban a új PC-vel is találkozni fogunk. Úgyhogy de komoly.